Gyakorlatilag ezt a Furoforce-t egy 2 lépcsős lezáró egységnek hívjuk, azért, mert ugye van az első lépcsőben egy pár tarajos tárcsánk. Ugye az első tarajos tárcsa ez arra hivatott, hogy a vetés mélység fölött 1 centivel már gyakorlatilag benne van a talajba. Ennek az a jelentősége, hogy amit a vetőmagárok fala ugye valamennyire letömörítettük azért, hogy állékony maradjon, ezt nekünk vissza kell lazítanunk, és össze kell fűznünk gyakorlatilag a mag fölött. A következő lépcsőben egy gumikerékpár egy enyhe nyomással a föllazított talajt azt visszanyomja egy kicsit a mag fölé. Ennek az a jelentősége, hogy jobb lesz a magtalaj kapcsolat, nem marad légbuborék a mag fölött, ezáltal ugye a nedvességet meg a tápanyagot azt könnyebben föl fogja majd venni. Kétfajta opcióval tudják megvásárolni a gazdák a Furoforce-ot. Az elsőben manuális módon tudják szabályozni a leszorító erejét ezeken a légrugókon keresztül. A másodikban viszont ugyanúgy, mint a Delta Force, gyakorlatilag minden egység mérve és szabályozva is van. Ahogy látjuk, ugye itt vannak felszerelve az erőmérőcellák, ezek az erőmérőcellák folyamatosan a talajra ható erőt mérik, és az előttük lévő szabályozó szelepen keresztül ugye a légrugóba nyomást juttatunk, és akkor így tudjuk ugye a leszorítását elérni, illetve azt, hogy egyenletes mélységben fussanak az első lépcsőben a tárcsáink.